Sziasztok, én ProGamer 43 vagyok, és itt van velem Fecóka 13. Sziasztok! És most az óratornyot fogjuk bevédeni. Au! Jönnek! Hát nagyon senki sem jön, de én akkor beállok megint a könyvtárhoz. Helybelőttek. És olvasok pár könyvet. Nem van valaki, vagy miért? Olvasd ki a Titanicot. Jó, ja, Titanic. Vagy megkeresem. T betűnél. A, A, B, C, C, D, Z, G, G, itt van B, T. Okay. BT. Nem is úgy jön. Nem baj. Megvan a Titanic. Te nem olvasod ki? Ha jön valaki. Nem, mert jön egy diamelvértes. Ja, az nagyon menő. Nekem a diamelvértem, tűzállóság 2, töretetlenség 3, na, gyémánt sapkám, 30-es szintről encsantoltam, légzés 2. Most én is mondjam. Mondja. Sisakom, védelem 4, tűzállóság 2, születetlenség 3. Melvértem, védelem 4, tüskék 2, védelem, törhetetlenség 3. Lábszárvédőm, védelem 3. Csizmám, könnyesés 4, védelem 4. Ez mind dia. Hú, az jó. Ja, szertes. Marcello. Jó lenne, hogyha még régen, amikor olyan sok pénzem volt mindenkinek, akkor is lett volna még enchantolt aranyalma. Ja. Fú, akkor tényleg már pótszettel kellett volna járkálni. Fú. Hú, de unalmas. Na majd mindjárt. Hát nagyon senki se jön ide. Mi akkor cseréljünk már kardot. Neked úgyis diaszetted van. Jó, de nekem fontosabb lenne, hogyha följönnek, hogy tudjam őket ütni. Jó, de hát ebben a kard ezen még sújtás 4 is van. Tiéden meg csak hátra kettőszik a 2. Nem baj, jó ez nekem. Jó. Igazából az a jó, hogyha így feljönnek, akkor így ütöd őket, és így a sarokba szorítod. Ja. Na végre jön már egy bika. Majd én lelövöm? Hadd lőjem le. Elmenekült. Jaj, meglátod egy Melon MC? Gyere föl! Milyen szetted? Lőd! Jaj, Enchantolt TU. Jaj! Megölt. Hát megnézem a pénzem. Hát ez nagyon Még nagy. próbálkozok. 126, ez az. Hát a legjobb szettemet elvesztettem. Hova tűnt? Jó, itt a szén. Hú, de megijedtem, hogy eltűnt a szén. Hát nagyon jó cuccaim már tényleg nincsenek. Ne, meghalok! Meghaltál. Mindjárt. Akkor fussál. Ne. Nem futok. És meghaltam. Gyere, Úgyhogy Spavnó. kereste az aranyalmát. Encsis aranyalmat beevett. Nem tudott kiszabadulni a sarokból, meg csak ette az aranyalmát. Ja. Én visszamegyek gyantkarddal. Oké, ez az megölik. Megöllegel. Ne menj ki a Giant kardon. Én is egyszer így Hát jártam. És meghaltam. Ott volt egy vasos. Meg is haltam. Hát, mondtam. Pillanat, mindjárt jövök. Na, valahogy. Énekelget. Hú. Szereztem egy vaslábszervédőt, ezt elrakom. Tudod, hogy hol van a farm, nem?
Ott vagyok. Elmegyek aranyalmáért. Hát ez nagyon nem jó már így. Már videó elején meghaltunk, nem Ferike? És a fejkelét ki. Ja, Aljapod. akkor szia Tomi. Mi ez a lag? Mi ez a lag? Júj, de laggolok, meghaltam. Ó, Istenem. Nagy nehezen meghaltam egy gyereket. Meghaltam. Ne! Mosta! Ne! Mert nem volt arany ahhoz már. Ja, itt vagyok. Szia. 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 Kéne szerezni egy diaszettet és visszamenni. Hogy azt Ne. hogy? De hogy miért laggolok ennyire? Hol vagy most? Most épp óratorony fele. Itt vagyok a izében. Diamelvietnél. Próbálok valakivel beszélni, hogy adjon nekem diaszettet. Ez jó lenne, hogy adna. Jaj, ne. Aj, miért vettek észre, miért? Megvan a 2 diakardod. A sima vagy az enchantolt? Sima. 2 simád volt, nem? Aha. Megvan Kéne mondjuk. diaszett. Nem már! Megölnek. Miért? Ne! Már nincsen pénzem. Már csak... ezt megölöm ezt a patyi. De miért laggolok ilyen futáslag? De... mi az? De... 2 ütés. Venom, azt erőpoti sincs rajta. Jó, már tényleg nincsen pénzem, és nincs több kitem, ez így nem jó. Kitem sincsen, cuccom sincsen, semmim sincsen. Nekem sincs. Sincsen. Neked sincsen. Red, behívjam a beszélgetésbe az egyik MH-s haveromat. Igen! Bár szerintem már köszönjünk is el, mert én csak 10 percet tudok felvenni. Oké, sziasztok. Sziasztok! Iratkozzatok fel, lájkoljatok. Sziasztok!